Itt is vannak az újabb Lucky blokkjaink. Ezt a 2 brainrotot srácok eltrédelhetitek, ha akarjátok, de kezdjük. Az első Lucky blokkból jön egy, jó, természetesen semmi, Secret Lucky block. Amúgy most is jöttem rá, hogy kurvára Azt akartam mondani, hogy rájöttem, hogy lesz tudja spoilerezni, mert ha kinyitom és közben rámegyek, akkor már látom, hogy mennyi pénzt ad, de nem, ilyet még soha nem nyitottam Secret Lucky blokkból, na jó, ezt megtartom, ezt az eszoxikolát, ilyet még soha nem nyitottam Secret Lucky blokkból, eszoxikolát. Úgy látszik, ma szerencsém van, mert ez nagyon ritka. Na jó van, persze. Másik bázisos Lucky blokkok itt vannak, nézzük. Nézzük, ez már egy kicsit gyorsabban. Oh my god. Kicsit látom is kéne a képernyőt. Egyenlőre stretch, bár az első pár nyitás elég jó volt. Jó, azt majd megtudjuk valamikor. Amúgy egész jó. Nem azt mondom, hogy meg is érte, de tehát, hogy értékes is, de jó. Nézzük a Galaxy-t. Ugye a Galaxy-ről tudni, hogy már nagyon régóta kiment a játékból, és ez volt a második ilyen effekt, ilyen speciális limitált mutation a játékba, úgyhogy ebből még ha egy jó nyitódott volna ki bele, az nagyon értékes lett volna. Akár egy OG-t is érne, mondjuk nem tudom, mire van a legkisebb esély, mondjuk le full kombináción. Kommentekben várom azt, aki ezeket el akarja trédelni. Tehát valami olyan reménysre meg is éri, jó, tehát egy szemétre. Még több Lucky block nyitásért, like, feliratkozás, komment.